Természeti élmény kerékpározásra várják a turistákat, túraútvonalat teszteltek a Dunától a Muráig. 21. művésztelepét szervezte meg az Art Flexum, kiállítás nyílik az alkotásokból. MKC tábor, a kézilabda edzések mellett kirándulni is elvitték a kicsiket. Köszöntöm Önöket, a Mosonmagyaróvári Városi Televízió híradóját látják. Kerékpárral és kenuval a Dunától a Muráig, ez az úgynevezett Panatúr, amely a Nyugat Pannóniában lévő természeti örökségről kapta a nevét. A Panatúr egy olyan egyhetes túra, amelyen a határtérségben lévő természeti értékeket fedezhetik fel a biciklizni és kenúzni vágyók. A szervezők a napokban tesztelték az útvonalat, bíznak abban, hogy minél több hazai és külföldi túrázót meg tudnak szólítani. Kenuval érkeznek az egyik Mosonmagyaróvári állomáshoz a Panatúr résztvevői. Tucatnyian ültek kenuba, majd szálltak biciklire, hogy felmérjék a leendő turisták igényeit, valamint bejárják és teszteljék a túraútvonalat. A túra résztvevői részben azok az emberek, akik ennek a Panatúrnak a későbbi hordozói, működtetői lesznek. Tehát vannak benne panziótulajdonosok, turisztikai szervezetek képviselői, de ugyanúgy a külügyminisztérium is képviselteti magát, illetve vannak olyan kisebb túraszervezők, vízi és kerékpáros túraszervezők, akik maguk ezt a Panatúrt fogják promotálni, népszerűsíteni, illetve napi túrákat, vagy akár egész egyhetes túrát szerveznek a Dunától a Muráig, illetve ezekben a résztvevőkben próbáltuk leképezni egy kicsit a célközönséget. Az osztrák-magyar határtérség nemzeti és naturparkjai már egy évtizede együtt működnek. Kiemelt céljuk a határtérség ökoturisztikai kínálatainak összekapcsolása és továbbfejlesztése. A célunk az volt, hogy egy jóval nagyobb túrát szervezzünk, tehát magasabb szintre emeljük ezt az együttműködést, tehát az osztrák-magyar határtérségnek az északi és a déli végpontját összekössük, ami ugye északon a Duna határól, délen pedig a Mura, mint egy ökológiai folyosó, egy természeti paradicsom, és ezeket a természeti élményeket próbáljuk a Panatúr, kerékpáros és evezős túrával összekapcsolni. Nem titkolt céljuk az is, hogy a hazai természetkedvelők mellett ide vonzzák a külföldi kerékpározni és kenuzni vágyó turistákat is. Árva István polgármester elmondta, az elmúlt 10-15 évben számos fejlesztést hajtottak végre ennek érdekében. Kezdetben a minimális infrastruktúra fejlesztés volt a cél. Ezek a hajók, kiszállók, beszállók, csónakok, amik mára azért már kiszínesedtek. Tehát most a legújabb pályázat például ökomobil flottában gondolkozik. Ugye ez egy utánfutóra szerelt kerékpárokból és csónakokból álló vontatmány. Ebből kettőt is beszerzünk mostanában. Tehát igazából ehhez aztán e-bike-ok, meg elektromos hajók, meg minden más egyéb is csatlakozik. Tehát látszik azért az íve ennek az egész fejlesztésnek. A polgármestertől megtudtuk azt is, hogy Mosonmagyaróváron az elmúlt időszakhoz képest több tízezerrel nőtt a vendégészakák száma. A szervezők bíznak abban, hogy ez még tovább fog nőni, és minél több turistát tudnak megszólítani a túrával. Természeti ihlette alkotások készültek az Art Flexum Művészeti Társaság által szervezett művésztelepen. Festők, szobrászok, írók és grafikusok gyűltek össze Rajkán és Héderváron, hogy alkossanak. 21. alkalommal szervezték meg az egyhetes tábort, amelyre 11 művész érkezett a térségből. A rajkai idill nevet kapta Szamaránszky Emőke alkotása. A felvidéki festőművész már gyerekkora óta rajzol és fest. Mint mondta, a munkája a hobbija. Nem először jár a művésztelepen, ezúttal családját is elhozta. Én szeretek itt lenni, mert ez egy ilyen kis nyugis, pihenős sziget, ahol most lehetőséget kaptunk az alkotásra, mert egyébként otthon nincs ennyi időm rá a család és egyebek mellett. Úgyhogy mindenképp inspiratív a táji környezet, a víz közelség mindenképp, hát meg a jó társaság az is elmaradhatatlan. 21. alkalommal szervezte meg az Art Flexum Művészeti Társaság a művésztelepet, ahol idén Héderváron 6, Rajkán pedig 5 művésznek biztosítanak lehetőséget, hogy idilli környezetben nyugodt körülmények között alkossanak. A természet, tehát a természetes környezet, a Duna, akkor az ágvizek, tehát a vizek hatása azért megjelenik a képeken. Tehát elsősorban azt gondolom, hogy ezek a benyomások
találhatók meg a képeken, illetve ugye voltunk egy ilyen hajókiránduláson az Ördög, a Boszorkány tónál, meg a Boszorkány hídnál, hát az is visszaköszön a festményeken, sőt, hát én is egy ilyen kis meseszerű írást írtam a Boszorkány tó rejtélyéről, tehát a benyomások azok nagyon fontosak. A művészek az alkotásokon túl egymástól is tanulnak. Mint megtudtuk, van, aki itt egy alapot készít, amit később a műteremben tökéletesít. Telepek gyakorlatilag ezzel zajlanak egész nyáron, köpte, és amikor hazamegyek, akkor a műterembe pedig ezeket átdolgozva olajfestménybe letisztult formába készítem el. A héderveri alkotásokból kiállítás is nyílik, melyet július 9-től augusztus 24-ig lehet megtekinteni. Már hagyomány a városban, hogy a Mosonmagyaróvári Kézilabda Klub nyári tábort szervez iskolásoknak és óvodásoknak, ezúttal az UFM Arena adott helyet a foglalkozásoknak, ahol játékos feladatokon, edzéseken vehettek részt a legkisebbek. Zenés bemelegítéssel kezdődött az edzés az UFM arénában, ahol kisiskolások és óvodások ragadtak labdát, hogy bepillantást nyerhessenek a kézilabdások világába. A bemelegítés után két csapatra vált a társaság, a kisebbek a kapura lövést gyakorolták, a kicsit nagyobbak pedig cseleket is tanultak. Gyere, Léna! Nagyon bírbe kanyarodik rá! Szer! Jó volt a védés, Vanda! A kicsik mások mellett Farkas Veronikától, a Mosonmagyaróvári Kézilabda Klub MB1-es női kézilabda csapatának egykori irányítójától is tanulhattak. Ezen a héten az alsósok vannak, ami azt jelenti, hogy óvis és az első osztályostól az ötödikesekig vagyunk. Hát edzésekkel telnek a hetek, vagyis ez a hét, aztán tegnap voltunk kirándulni Pannonhalmán, ma megint egy ilyen edzős nap van, holnap meg kalandparkba visszük a gyerekeket. Hányan vesznek részt? 32-en vagyunk az idén. A legtöbb kislány már régebb óta sportol, de olyan is van, aki még sohasem kézilabdázott. Én is kézilabdázni szeretnék majd. Hát én ugye a nagyoktól próbálok tanulni, amikor látom őket a meccsen, úgyhogy próbálgatok. Sokat jársz meccsre? Igen, az itthoniakra szoktam. Mindenki nagyon jól érezte magát kortól függetlenül. Az edzések mellett természetesen a szórakozás sem maradhatott el. Eddig jó a tábor, nagyon, és hogy mivel telnek a napok, az edzünk, tegnap voltunk Pannonhalmán, a levenduláson. Nagyon jó volt ez a park, amiben tegnap mentünk, és nagyon éveztem azokat a levendulaszagokat. És mit csináltok itt a táborban? Edzések vannak? Mit gyakoroltok? Hát a dobásokat, meg az ugrálásokat, meg a kapuralövést. Neked mi megy a legjobban? Hát a kapuralövés. A táborozás nem ér véget. Július 8-tól 12-ig a felső tagozatos lányoknak tartanak foglalkozásokat. Egy mosonmagyaróvári lakásba erőszakra utaló nyom hátrahagyása nélkül jutott be egy ismeretlen a napokban, majd onnan egy készpénzt tartalmazó fémkazettát lopott el. Az adatgyűjtések eredményeként a nyomozók megállapították, hogy a tolvaj egy 22 éves soproni férfi, aki ismerősének lakáskulcsát megszerezve jutott be az ingatlanba, és kihasználva, hogy az ott élők nem tartózkodtak otthonukban, elvitte a pénzt tartalmazó kazettát. A lopást követően az elkövető Győrbe utazott, ahol a pénzből ruházati cikkeket és egy értékes órát vásárolt, majd visszatért Mosonmagyaróvárra, ahol kibérelt egy hotelszobát. A mosonmagyaróvári nyomozók a férfit elfogták, a helyi rendőrkapitányságra előállították, ahol nagyobb értékre elkövetett lopás büntettel követésének megalapozott gyanúja miatt gyanúsítottként hallgatták ki. A gyanúsított beismerő vallomást tett, az ellopott pénzből megmaradt összeget a rendőrök a hotelszoba átkutatása során megtalálták és lefoglalták. Néhány mondatban az elkövetkezendő napok időjárásáról. Kedden napközben mindenhol megszűnik a csapadék, napos, száraz időre van kilátás. Élénk lesz a légmozgás, Mosonmagyaróváron és környékén 24 fokot mérhetünk majd.
Szerdán is a napsütésé lesz a főszerep, csak helyenként alakulhatnak ki kisebb záporok, zivatarok. Marad az élénk szél, 25 fokot mérhetünk majd térségünkben. Kedves nézőink, Önök híradónkat látták. Most válogatást nézhetnek meg archívumunkból, majd kedden este 19 órától a Határtalan Tudás című tudományos ismeretterjesztő sorozatot vetítjük. A nyári időszakban hetente háromszor, hétfőn, szerdán és pénteken jelentkezünk friss hírekkel, így legközelebb szerdán 19 órakor várjuk majd Önöket Moson-Magyaróvár és környékének aktualitásaival. Addig is tartsanak velünk, viszontlátásra!